Nagymaros amellett, hogy innen a legmenőbb a kilátás a Visegrádi várra, egy csomó felfedezésre érdemes dolgot kínál. Mi most 3 dologra fókuszálunk. Ellátogatunk Kittenberger Kálmán házába, utána járunk annak, hogy mi is az pontosan, hogy Ulmis katuja, illetve megnézzük, hogy hol lehet száraz lábbal átkelni a Dunán. Tartsanak velünk! Ugye ez a ház a 20-as évektől kezdve egészen haláláig Kittenberger Kálmánnak volt a lakhelye. Így igaz. És az Ipolyerdő ZRT a tavalyi év elején vásárolta meg ezt az ingatlant. És milyen terveik vannak vele? Szeretnénk létrehozni itt egy látogatóközpontot, egy oktatóközpontot, hogy meg tudjuk az utókornak is mutatni Kittenberger Kálmánnak az örökségét, a szellemi és az épített örökségét is. És milyen állapotban van a ház? Megnézhetjük most? Megnézhetjük, jó, tessék parancsolni. Ugye Kittenberger Nagymaroson talált egyfajta menedékre. Mit kell tudni az ő és a ház történetéről, hogy került ő ide? Röviden összefoglalva, ugye Kittenberger Kálmán Felvidéken Léván született 1881-ben, aztán az 1900-as évek elejétől összesen 6 alkalommal, de 16 évet töltött Afrikában, és az afrikai expedíciói után érkezett ide Nagymarosra. Nem volt Magyarországon máshol lakhelye. Nagyon-nagyon sok preparátumot gyűjtött, gerinces és gerinctelent a Magyar Nemzeti Múzeum számára, vagy készített is és küldött haza. Gyakorlatilag fillérekért vagy ingyen. Több mint 57 000 gerinctelen és 3700 gerinces fajt preparált és küldött a Magyar Nemzeti Múzeumnak. Ez ugye sajnálatos módon leégett. Ez az ő tragédiája. Igen. És az a legnagyobb tragédiája, 45-ben is és 56-ban is bombatalálat érte a múzeumot. 45-ben részlegesen, 56-ban teljesen megsemmisült, és ezt a saját életében megélte. Igen. Szörnyű lehetett neki, nem is sokkal utána meghalt. 58-ban meghalt, igen. Az írógépét láthatjuk, amin még itt kalapálta a kis emlékiratait, a cikkeit. Nagyon szerették a nagymarosiak, nagyon jópofa kis, mogorva, morcos öregember volt. Mogorva volt? Mogorva volt, de nagyon jól tudott a falusiakkal vagy a városiakkal együtt lélegezni. Többek között itt látható az uhuja, ami az övé volt, ő etette oly módon, hogy a gyerekeknek légpuskákat osztott szét, légpuska golyót, lövedéket is adott, és aki lőtt egeret vagy verebet, kapott újabb lövedékeket. Ez volt az ösztönzés. És az elejtett állatok, kisállatok, azok jöttek az uhuhoz. Mi az, ami az ő hozzáállásában példaértékű? A kitartása és az alázatossága. Nagyon-nagyon kitartott, nagyon sokat küzdött az életében, akár Afrikában, akár itt Nagymaroson. Nagyon sok nehézség érte, nagyon sok olyan külső hatás, amivel meg kellett birkózzon, és nem adta föl. Ami az ő célja, ami az ő álma volt, azt ő vitte minden nap előre. Ez az egyik. Tette ezt nem nagyképűen, hanem alázatosan, nem csak az embertársai iránt volt alázatos, hanem a természet, a teremtett környezet iránt is alázatos volt. Úgy ment ki, úgy zsákmányolt, úgy ejtette el a vadat, hogy mindig tudta azt, hogy ezt kihozta létre, kiteremtette. Én azt gondolom, hogy Kittenberger Kálmánnak a legnagyobb sikere ebben rejlik. Hol vagyunk most egészen pontosan? Hát most egészen pontosan a Közműalagútban vagyunk, ami Nagymaros és Visegrád között átmegy a Duna alatt, és ez az egyetlen egy olyan hely a Duna vonalában, ahol gyakorlatilag a közönség számára is néha megnyílik, és át lehet szárazlábbal kelni a Duna alatt. És itt mi minden folyik? Ugye van rengeteg kapcsoló, rengeteg vezeték. A dolognak az a lényege, hogy a víz az innen Nagymarosról megy át Visegrádra, és a másik oldalról, Pilismarotról, Dömösről és Visegrádról jön a szennyvíz, és az itt megy innen Vácra. És ezen kívül még ez, mivel közműalagút, különböző kábelek, elektromos és távközlési kábelek mennek át,
Úgyhogy gyakorlatilag ezért építették ezt az alagutat, hogy ezeket a közműveket át lehessen hozni a Duna alatt, hiszen így volt a legegyszerűbb. De ide nem jöhet be bármikor bárki, mert mondjuk rossz helyre tenyel el, és akkor elzárja a vizet például. Hát kicsit sarkosan igen, de igen. Szóval ide nem lehet bejönni, illetve egy évben általában 2-3-szor megnyitjuk a nagy közönség előtt, és olyankor be lehet jönni, de arra regisztrálni kell külön, mert hogy ez egy működő üzem. Tehát gyakorlatilag ez egy olyan terület, ami azt szolgálja, hogy ezek a települések, amikről az előbb beszéltem, ezek megkapják a vízüket, illetve a szennyvízüket tudjuk kezelni. Nézzük meg akkor milyen. Nézzük meg, de bármit megnézzünk, azelőtt föl kell venni egy sisakot, jó. Mert hogy ez egy üzemi terület, ez a kék. Lehet egy türkiz, az nem jobb, vagy nem illik jobban? De nekem jobban? teljesen mindegy, hogy miért. Türkiz a blúzom, legyen türkiz. Legyen türkiz, jó. Oké. Sisakot föl. Mikor épült ez az alagút, és eredetileg milyen célból? Pontosan ugyanezen a vonalon lett volna a Bős-Nagymarosi vízlépcsőnek a nagymarosi oldala, és éppen annak az építése miatt a Dunát elterelték, tehát hogy gyakorlatilag száraz volt a meder, és amikor 91-ben úgy döntött a magyar kormány, hogy kihátrál a Bős-Nagymarosi szerződésből, akkor itt volt elterelve a Duna, és akkor a szakemberek azt mondták, hogy ha már el van terelve a Duna, akkor legalább építsünk egy alagutat, ahol át lehet vinni a közműveket a másik oldalra, és hát ezért épült gyakorlatilag az alagút, aminek az az igazi különlegessége, hogy nem fúrták, mint a metró alagutat például, hanem ezt szárazon építették. Egy hosszú csővezeték gyakorlatilag, ami 550 méter hosszú, 2,8 méter átmérőjű vasbeton csövekből van, és a legmélyebb pontján, ami egyébként majdnem mindenhol ugyanannyi, de a Duna közepénél ott körülbelül 15 méterre van a vízszint alatt. Bizonyos helyeken nincs szivárgás, de mégis van némi kis kvázi cseppkőképződés, olyasmi, mint hogyha cseppkövek lennének, csak ezek ugye sokkal gyorsabban nőnek, és nem úgy, mint a természetben, hogy több százezer év alatt nőnek. És ilyet most láthatunk is majd? Hát, hogyha egy kicsit bejebb megyünk, akkor biztos. Akkor menjünk bejebb mindenki. Oké. Látod, például itt van az a cseppkő, amit mondtam, vagy hát nem cseppkő, hanem csak cseppkőszerű. Így van. Igen. Ami az érdekesség most ebben a pillanatban, hogy már a Duna alatt vagyunk. És akkor ugye 2-3-szor lehet ide embereknek. Így van, egy évben kb. 2-3-szor lehet eljönni. Úgy hívjuk ezt a programot, hogy száraz lábbal kelünk át a Duna alatt. Ebben még nem sokan vettek részt az egész világon, hogy így mondjam. Egyébként az is egy érdekessége, hogy ilyen, ahol megnyitják az alagutat, olyan nincs sehol a Duna alatt, sehol sem. Tehát egész Európában nem létezik még egy ilyen. Úgyhogy ez egy tényleg különleges hely. Menjünk is akkor. Menjünk. Vannak-e az embereknek tévképzeteik mondjuk a szennyvíz csatornával kapcsolatban? Hát abszolút, sajnos a szennyvíz csatornába olyan dolgok kerülnek bele, aminek ott semmi helye nincsen. Ugye az a baj a csatornába, ha bármi belekerül, ami nem oda való, úgynevezett csatorna idegen anyag, az üzemzavart okoz. Ha üzemzavart okoz, akkor pedig az azt jelenti, hogy a szolgáltatásunk megáll. Ha megáll a szolgáltatásunk, akkor pedig nem lehet lehúzni a WC-t, akkor nem fog lefolyni a kádból a csap, vagy a víz, és akkor csak probléma van. Nem szabad például nedves popsitörlőt, vagy nedves törlőkendőt, nem szabad egészségügyi betétet. Bár rá van írva, hogy oldódik, de nem oldódik. Nem szabad étolajat, vagy zsiradékot. Nem szabad sem. Gyakorlatilag igazándiból a WC-nek megvan a szerepe, oda csak azt szabad beletenni, ami belevaló, mert egyszerűen a technológia olyan, hogy tönkre megy attól, hogyha például fölhalmozódik a zsír. Nem tudom, azt tudod-e például, hogy 1 liternyi használt étolaj semlegesítéséhez közel 500 liter ivóvízre van szükség, hogy ezt semlegesítsék. Jézusom, tehát iszonyatosan pazarló ez a dolog. És erre nagyon oda kéne figyelni. És mindezt azért, mert kényelmesek vagyunk ahhoz, hogy elmenjünk és leadjuk, ahol így van a gyűjtőponton. Így van. De ugyanúgy... Nagy árat fizetünk a kényelmünkért, az egész emberiség, azt kell, hogy mondjam. Hát igen, és az igazi probléma az, hogy amikor valami üzemzavar van, akkor persze a szolgáltató a hibás. Én azt gondolom, hogy az igazán jó célközönség az nekünk a gyerekek. Mert hogyha nekik mi ezt időben elmondjuk, és sokszor elmondjuk, és otthon is ezt hallják, akkor egy idő után ez át fog fordulni, és oda fognak erre figyelni. És nem fognak műanyag üvegből üdítőt inni, hanem majd lesz kulacsuk. És azzal már is előre jutottunk. Így van, a jövő generáció a mi reménységünk. Így van. Jó napot kívánok, Anikó! Jó napot kívánok, üdvözlöm! Ugye ez a német nemzetiségi ház nemrég került átadásra, nemrég nyílt meg.
Igen, 2017-ben sikerült ezt a Német Nemzetiségi Házat úgy megalkotnunk, hogy a lakosság segítségével végül is egy ilyen örökségünk háza, tájház alakult ki, ami a régi szép emlékeket és gyűjteményt mutatja be, mégpedig a kulturális élettel együtt. Hogy került ide a német nemzetiség erre a környékre? Hát igen, ennek hosszú története van. Gyakorlatilag a pestis járvány és a török uralom után egyszerűen kihalt ez a terület. Ezért úgy gondolták egyesek más országokból, Német és Ausztriából, hogy ide be kell telepíteni. Honnan is lehet ide érkezni? Természetesen itt a Duna, gyönyörű a Dunakanyar. Próbáljuk meg. Ulmban lehetett felszállni az Ulmi skatujára, az Ulmi Schachtára, ami Ulmi skatuja? Ulmi skatuja, ami itt jelen is van. Ez kb. 30 méter hosszú volt. Meg is nézem. Ebbe pakolták be a legszükségesebb dolgaikat. Egy-két apró jószág is jöhetett ezzel. Ezen egy család utazott, mondjuk? Nem, többen. És mégpedig Ulmból úgy, hogy csak házasodottak jöhettek és lehettek együtt. Ezért nagyon sokan úgy házasodtak össze Ulmba, hogy fiatalok nem is ismerték egymást, de miután csak párba lehetett érkezni, ezért ezt tették, hogy összeházasították őket. Tehát próbáltak kicsit túljárni a szabályok. Persze, már akkor is. Végül is érezhető, hogy itt a Duna mentén van a legtöbb sváb, ahol éppen ez az Ulmi skatuja megállt, illetve meg tudták állítani, ahogy a Dunán szépen lecsurgott, ott kikötöttek, kiszálltak, és hasznosították a faanyagot. Nagyon szép termőföldet találtak itt, és valóban a svábok fellendítették Nagymarost, és ez a sváb név, ez gyakorlatilag ez úgy megmaradt, de inkább a bajor területről érkeztek ide az ifjak. Tipikusan egyébként milyen mesterségeket űztek akkoriban az ideérkezettek? Hát természetesen a cipész, hát az mindenképpen Schuster, és hát nagyon sok volt a kisiparos, tehát azért ilyenkor ugye hát a faanyag miatt nagyon kellett az asztalos. És igen, a Duna mindenképpen nagyon hasznos volt minden Duna-menti településnek, mert például az asszonyok, miután nem volt fürdőszoba és nem volt minden egyéb, a Dunára jártak szőnyeget mosni. Azt is tudjuk, hogy a szőnyeg az például elhasznált anyagokból rongyszőnyegként funkcionál, de nagyon jól funkcionált, mert ugye az is melegített alulról a betonhelységekben általában. Én arra nagyon jól emlékszem, még magam is, és édesanyám is mentünk a Dunára, gyakorlatilag egy ilyen pad volt, amire rátették a szőnyeget, és minden gyerek és mindenki ott sikált, és segített a szülőknek, nagyszülőknek együtt dolgozni. Ez egy nagyon jó családi összejövetel volt, mert végül is meg volt határozva, hogy most ezen a hétvégén vagy ezen a napon több család, több anyuka, több nagymama, ugye a nők dolga volt ez nagyobb részt, levitte a talicskán, tragacson ki, hogy mondja, levitte a szőnyegeket, és a Dunán gyönyörűen ki lehetett tisztítani. És természetesen a vasalás sem mindig a vasalóval történt, azt tudjuk, hogy egy parázsal feltöltött vasvasalóval is dolgoztak az asszonyok otthon, de házon kívül a mángorlóval, ami egy egész nagy, majd utóbb meg fogjuk látni, itt a gangon is található egy ilyen, tehát azzal vasaltak, és ez nagyon komoly, nehéz szerkentyű, ami bizony komoly fizikai munkát igényelt. Ez itt a mángorló. Nem tűnik éppen egy ilyen könnyen mozgatható Hát valóban nem. És ezt ráadásul hölgyek tették. A hölgyeknek kellett ezzel dolgozni. Elképesztő. Ugye, az ágynemű is, a lepedők és törőközök is vászonból készültek. Most az csak úgy egyszerűen egy kézi vasalóval nem egyszerű dolog vasalni, ez viszont elég súlyos, nem volt vele egyszerű dolgozni, nagyon nehéz, kemény munka volt. Én nem gyakoroltam, tehát ennek a használatát magát még én nem láttam. De bele sem merek gondolni, hogy mondjuk egy ilyen eszközzel a vasalás mennyi ideig tartott? Tehát fél napig minimum, vagy egy napig? Egy napig volt, igen. Ezeket a nagyobb dolgokat, mint ágynemű, tehát ezek történtek a mángorlón. És hogy történt ez pontosan? Tehát, hogy alárakták a vásznat? Igen, és akkor ezt fölemelték, ez elég súlyos, most ez azért férfi ember kellett, és az a két henger, amit látható, ugye, ez a két hengeren gurult. És a két henger, tehát a súlya, hogy így húzta, az gyakorlatilag az gyönyörűen kivasalta a vászon ágyneműt. Mikor ide jönnek a diákok és gyerekek, és akkor ugye itt vannak a kerti használati eszközök, és akár nem tudja mi az. Időnként a saját unokám sem. Tehát el kell magyarázni, hogy akkor ez igen. Ez mondjuk a balta, és ez a kalapács, és ez ami. Tehát valahogy nagyon elgépiesedtünk, elkényelmesedtünk.
ehhez viszonyítva. De valószínűleg ez így jó, én ezt nem kívánom felülbírálni. Hát mindennek van előnye, meg hátránya is. Igen. És ugyan igaz az, hogy visszafelé nem nézhetünk, vagy hát hogy visszafelé nem élhetünk, de én azt gondolom, hogy mindannyiunk számára egy csomó tanulsággal szolgálhat az, ahogy régen éltek az emberek, és ahogy régen végezték a dolgokat. Úgyhogy kívánom, hogy mindannyiunknak ez inspiráció legyen, és tartsanak velünk legközelebb is, akkor is egy nagyon érdekes és izgalmas szegletét fogjuk megmutatni a Duna-kanyar régiónak.